Budapesti tündérmesék. 6. rész. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. 10 emelet boldogság. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Isten, mi volt ez? Maguk is hallották? Nyilván becsapódott egy meteorit. Vagy kitört a világháború, vagy felépítenek ide egy lakótelepet. Tulajdonképpen egyre megy. Előbb-utóbb úgyis mindnyájan meg. A ligetbe? Lakótelepet? Például. Jaj, ne beszéljem már badarságokat. Mindenki tudja, hogy ma éjjel mennek szabadságra az óriások. Óriások? Akik a 10 emeletesekben laknak. Olykor nekik is jár egy kis szabadság, hát nem? Nem tudtam, hogy Budapesten vannak óriások. Mindenhol vannak. Csak ritkán mozdulnak meg szegények. Miért? Az óriásokról tudni kell, hogy réges-régen a hegyekben meg az erdőkben éltek. Sziklából volt a válluk, mohából a szemöldökük, és szabadon jártak a világban. Fiatal volt még akkor az emberiség, és az óriások vigyázták az álmát. Nagy viharok idején például felálltak a hegytetőre, és megfogták a villámot, nehogy a falvak házaiba csapjon. Máskor meg, amikor sokáig nem esett az eső, kicsavarták a felhőket, hogy az emberek szomjan ne halljanak. Amikor aztán az emberiség cseperedni kezdett, nem kellett már többé vigyázni rá. A világ egyre kisebb lett, az erdők megfogyatkoztak, az óriások pedig beköltöztek a városokba. Nem járhattak többé szabadon, lábuk belegyökerezett a földbe, gerincük lépcsőház lett, szemük ablak, mutató ujjuk villámhárító. Ó, szegények! A legmagasabbak Amerikába mentek felhőkarcolónak. Az alacsonyabbak beérték a berlini 20 emeletesekkel is. A legkisebbek meg itt maradtak Budapesten. Volt, aki Óbudára költözött, volt, aki Újpalotára. Egy Jankó nevű óriás angyalföldön talált magának egy 10 emeletes. Itt? A szomszéd kerületben? Bizony. De magányos volt Jankó, mert hiába épült fel körülötte egy egész lakótelep, nem költözött oda egyetlen másik óriás se. Lett is a nagy szomorúságból csőtörés, lift megállás, áramkimaradás. Mert ha egy óriás neki keseredik, azt bizony a háza sem ússza meg szárazon. Ám egy napon egy csillagász költözött Jankó 10 emeletesének 10. emeletére. Hé, hey, ho, jó napot, uram, hová ilyen nagy cipe kedve, ha? Csak ide a 10. most költözöm. Á, figyelmeztet, nem kell, nem működik a lift. Vettem észre. 25 éve vagyok házmester, de ilyet még nem pipáltam. Jönnek a szerelők, megjavítják, másnapra megint elromlik. De most mondja meg, az a sok lakó tehet róla. Liftezgetek föl alá, fest, adta, ó van. Nem bánja, én most mennék. Hogyne, tessék. Mi ez a hosszúkás? Messzelátó. Hát ez a nehéz? Asztrolábium. Vagy úgy? Csillagász vagyok. Aha, szép szakma. Szép. Na, akkor én megyek is. Csillagász. Na, még csak ez hiányzott, na. A csillagász éjfélre végre befejezte a költözködést, összeszerelte a legnagyobb messzelátót, főzött egy vödör fekete kávét, és felbaktatott vele a padlásra. Aznap különösen tiszta volt az ég. A távcsővel el lehetett látni egészen a naprendszer legszéléig. A csillagász elégedetten hümmögött, és éppen kezdte volna megszámolni a Szaturnusz gyűrűit, amikor különös hang hallatszott a háta mögül. A csillagász nagyon lassan pillantott hátra, és majdnem hanyatt esett attól, amit látott. Az üres kávésvödör mögül az óriás bámult vissza rá. Legközelebb tegyél vele cukrot. Feltétlenül. Attól a naptól fogva minden éjszaka együtt kémlelték az eget. Megnézték a Jupitert, a Szaturnuszt, a Plútót,
és Jankónak nagyon tetszett, hogy ilyen nagy a világegyetem, és ilyen messzire ellátni benne. Ám egy csillagtalan novemberi szerda éjszakán hiába kémleltek, hiába néztek, nem láttak az égen semmit, csak a végtelen nagy gomolygó feketét. Már éppen elszomorodtak volna mindketten, amikor Jankó egyszer csak olyat látott, amilyet még soha. Ó! Mi az? Műhold? Szupernóva? Űrállomás? Ó, de szép! Tehát ez csak egy ház Óbudán. Ó, de gyönyörű! Ugyanolyan, mint ez itt. Vagyis... Ó, te, Jankó, ez egy óriás lány. Ezt mondtam én is. Jankó első látásra szerelmes lett, mert olykor az óriások is lehetnek szerelmesek. Folyton Óbudát kémlelte a csillagász messzelátójával, és verseket írt hozzá, pontosan 10 verset, egyet-egyet minden emeletéhez. Te, Jankó, ideje volna ezzel a lányon megismerkedni. Jaj, hiszen az lehetetlen. Ugyan már miért volna lehetetlen? Mert mi Pesten vagyunk, ő meg Budám. Jankó, ne sóhajtozz, mert elmegy az áram, hallod? Hagyd abba! Reménytelen! Mi van már megint? Nincs áram! Mi ez a sötét? Valaki csináljon már valamit! Segítség! Beszorultam a liftbe! Jankó, kérlek, hagyd abba! Kitalálunk valamit, jó? Mondjuk elviszem neki a verseidet! A csillagász azonnal felpattant a bicikliére, kikanyarodott a Dunapartra, átkerekezett az Árpád hídon, és ripsz-ropsz már is ott volt a Vihar utca 3 szám alatt. Megnyomta a legfőső csengőt a kaputelefonon. Ki az? A csillagász vagyok. Nem veszek semmit, nem írok alá semmit, nem adok pénzt senkinek. Az óriás lányt keresem. Tudod, kivel szórakozz, büdös kölyök. Majd adok én neked telefonbetyárkodást. A csillagász végignyomkodta mind az 50 csengőt, de hiába. Senki se hallgatta meg. Már éppen haza akart indulni nagy bánatában, amikor nyikorogva kinyílt az ajtó, és egy pöttöm kislány kukkantott ki rajta. Te keresed az Etelkát? Tessék? Az óriás lányt. Te keresed? Én? Átadnál neki egy üzenetet? Azzal a csillagász a pöttöm kislány kezébe nyomta Jankó mind a 10 versét, és elégedetten hazabiciklizett. A kislány pedig ugrálva elindult felfelé a lépcsőn, és felolvasta a verseket Etelkának. Minden emeleten egyet. Az óriás lány az első verstől úgy elpirult, hogy az egész házban bekapcsolódtak a radiátorok. A másodikon akkorát nevetett, hogy ripityára törtek a rikácsoló néni porcelánjai. A harmadiktól sóhajtott, és megállt a lift. A negyediken elpityeredett, és megeredtek a csapok. Az ötödiktől úgy megdobbant a szíve, hogy beleremegett a lépcsőház. A hatodiktól lesütötte mind a 300 szemét. A hetediktől olyan boldog lett, hogy zenélni kezdett a kaputelefon. A nyolcadikon mosolygott, és felkapcsolódtak a lámpák. A kilencediktől úgy zavarba jött, hogy lekapcsolódtak. A tizedik után tollat és papírt kért, hogy válaszverset írjon ennek a Jankó nevű, ismeretlenül is nagyon-nagyon kedves óriásnak. Telt múlt az idő, a tavaszból nyár lett, a nyárból ősz, az őszből tél. A csillagász éppen a pöttöm kislány anyukájának segített karácsonyi mézest írókázni, amikor hirtelen égszakadás, földindulás, megremegett a mindenség, és az egész házat elöntötte a víz. Etelka ugyanis sírt, zokogott, bömbölt, de úgy, hogy akkora csőtörést még nem látott a világon. Egyetlen percig sem bírom tovább. Nem tudok többé az én Jankóm nélkül élni. Ki
kitalálunk valamit, csak ne sírj! De mit? Hiszen ő Pesten van, én meg Budán. Reménytelen. Etelka, kedves, kérem, hagyja abba! Már térdig állunk a vízben! Nekem van egy ötletem. Miért nem költözöl át Pestre? De én nem mehetek el a házból. Akkor menjünk a házzal együtt! Szegény hüppögő Etelka erre megint zokogni kezdett. Hát hogyan is mehetne át Pestre a házzal együtt? Mikor lába a földben gyökerezik, gerince lépcsőház, mutató ujja villámhárító. Hát ahhoz nagyon nagy elhatározás, és minimum egy varázslat kellene. Ha az elhatározás megvan, a varázslat már egyáltalán nem gond. Csak fel kell hívnunk az ügyeletes tündért. Kit? Psst! Éppen hívom. Halló, itt az ügyeletes tündér. Miben segíthetünk? Egy óriásról van szó. Pontosabban kettőről. Nagyon szeretik egymást, de az egyikük Pesten lakik, a másik meg Budán. Mennyire szeretik egymást? Verseket írnak, és csőtörés is van. Értem. Ebben az esetben haladéktalanul küldök valakit egy varázslattal. A varázslat éjfél körül meg is érkezett. Így már tényleg nem hiányzott más, csak az elhatározás. Etelka nagyot sóhajtott. A lépcsők megremegtek, a lámpák pislogni kezdtek, a lift teljesen megbolondult, úgy zakatolt fel-le, mint valami gyors vonat. És ekkor hirtelen megremegett a föld. Elindultak. Sok furcsaságot láthattak, akik aznap éjjel nem tudtak aludni. Hajnali fél kettő tájban egy magas, karcsú, tízemeletes sétált végig az Árpád hídon, Ringó óvatos léptekkel, hogy fel ne ébressze a lakóit. Jankó a messzelátóval már messziről látta, hogy közelednek. Etelka szépséges alakja egyre nagyobb és nagyobb lett, aztán már látni lehetett a csillagászt, meg a pöttöm kislányt is, amint az erkéről integetnek. Hát, eljöttél. Hát el. A szerelmesek gyakran mondanak olyat, ami nyilvánvaló. Jaj, de szép! Képzelem, hogy meglepődtek a Vihar utca három lakói másnap reggel, hogy mit keresnek angyalföldön házastól mindenestől. Hát ez meg mi? 25 éve vagyok házmester, de én ilyet még nem pipáltam. Hol vagyok? Maga kicsoda? Én? Talán maga. Én itt lakom. A rikácsoló néni annyira megijedt, hogy papucsban és pongyolában futott vissza Óbudára. A többiek végül angyalföldön maradtak, és boldogan éltek, mert egyik házban sem volt többé se csőtörés, se áramkimaradás. Amikor pedig eljött a karácsony, az egész nagy boldogságukat megírták egy levelezőlapon Amerikába. Hadd egye Jankó felhőkarcoló rokonait, a sárga irigység. Elhangzott Budapesti tündérmesék. Hatodik rész. Tízemelet boldogság. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Közreműködött Bozó Andrea, Ember Márk, Fekete Györgyi, Hannus Zoltán, Mentes Júlia, Molnár Piroska, Partinóra, Pályer Alma, Schneider Zoltán, Szacsvai László. A felvételt Drobek Attila készítette. Zenei szerkesztő Hortobágyi László. Rádióra alkalmazta és rendezte Csizmadia Tibor. Készítette a Kanetta produkció 2019-ben. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében.
Budapesti tündérmesék. Hetedik rész. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. Hesmese. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Micsoda szélvihar! Jól van, Fűzbácsi! Ezt komolyan kérdezi? Én kérem, szép időben se vagyok jó. Úgy érzem, mindjárt kitép ez a szél gyökerestől! Akkor ne magyarázzon, hanem kapaszkodjon! Mindjárt elcsendesedik. Hú, ez izgalmas volt. Most még csiklandós. Jaj, de szemtelen. Megáll az eszem, flörtölget a széllel. Jaj, de csikis. Mit képzel? Szerintem egészen kellemes. Szerintem meg vigye el az ördög azt, aki a szelet kitalálta. Fűz, fiam, nem tud maga semmit a szélről. Dehogy nem. Hasogat tőle a derekam. Pedig az ilyen viharos szélben szoktak röpködni a legszebb szavak a város fölött. De fogadni mernék, hogy maga a tündérposta hivatalról sem hallott még soha életében. Miről? A Margit-szigeti tündérposta hivatalról. Arról még én sem hallottam soha. Elmesélem, ha akarják. Van a Margit-szigeten egy víztorony. Szép magas víztorony, karcsú fehér oszlopaival az ég felé nyújtózik, zöld tetejét Pestről is, Budáról is jól lehet látni. Nézegetik is a budapestiek naphosszat, és büszkék, mert nincs még egy ilyen szép magas víztorony sehol az országban. Egyet nem tudnak a budapestiek, hogy ebben a szép régi víztoronyban nem csak múzeum van, meg körpanoráma, de postahivatal is. Mégpedig nem is akármilyen, hanem tündérpostahivatal. A tündérpostahivatalok majdnem ugyanúgy működnek, mint az emberpostahivatalok. Színes hajú tündérpostás kisasszonyok iktatnak, pecsételnek, bélyegeznek naphosszat. Gyorslábú tündérpostások szaladgálnak ide-oda, nyugdíjas postagalambok burukkolnak a mestergerendán. A különbség csupán annyi, hogy a tündérpostások a leveleket nem csak kikézbesítik a címzetteknek, hanem, ha úgy hozza az élet, vissza is szállítják a postahivatalba. Mert megesik olykor, szerelmes levelekkel kivált kép, hogy egy-egy cirkalmas betűkkel írt, hosszú éjszakákon át fogalmazott üzenet a szerelem elmúltával fölöslegessé válik. A címzettek, összetört szívű királyfiak és királykisasszonyok ilyenkor egy ideig még sírva olvasgatják az egykori sorokat. Aztán, ha megelégelték a sírást, apró darabokra tépik, és a fecniket, cafatokat, dirib darabokat egyszerűen kihajtják az ablakon. Szállnak ilyenkor a szerelmes szavak, titkos becenevek, szívből költött, döcögős verssorok árván repülnek a város fölött. Azaz csak repülnének, ha a szemfüles tündérpostások lepkehálóikkal szép türelmesen össze nem szedegetnék őket. De bizony összeszedegetik, feneketlen zöld postazsákjukba gyűjtik, úgy viszik be minden este a fecniket a postahivatalba. Ott aztán a postás kisasszonyok újra összeragasztják a darabkákat, el ne vesszen a világból az a sok szép, amit akkor írtak az emberek, amikor még szerették egymást. A víztorony csigalépcsője mellett hosszú polcok futnak körbe, mint egy könyvtárban. Ezekre a polcokra kerülnek az összeragasztott, hajdan volt boldogságok. Befőttes üvegekbe a becenevek, teásdobozokba a szívmelengető bókok, papírstaniclikbe a kedvenc süteményreceptek, karcsú palackokba a cirkalmas körmondatok, kerek kalapdobozokba a szonetkoszorúk, rejtek fiókokba a titkos vallomások. Szöttyös, szomorú novemberestéken aztán, amikor még a varjú se károg a Margit-szigeten,
A tündérpostás kisasszonyok csak kinyitnak egy befőttes üveg becézést, kihúznak egy fióknyi szerelmi vallomást, és hús, kiengedik őket a városba. Repülnek olyankor a szavak, belibbennek a szomorú budapestiek ablakán, lógó orrú villamos vezetők vállára ülnek, sápadt tanítónénik zsebébe bújnak, hogy egy egészen kicsit szebb legyen a világ. Kedvesem, ülj az ölembe, ide! Csobog a langyos víz, fürödj meg! Íme a kendő, törülközd meg! Végig mi alatt vagyunk, kizárólag az... Sül a hús, enyhítse étvágyad. Ahol én fekszem, ugye az kedvezte engem? Én csak azt tudom, hogy ha én szeretek valakit, nem bánom, ha meg is halkod. Te vagy a legbutább tücsök a városban. Te most már aludjál, Liliom. Dolgozott a Margit-szigeti postahivatalban egy morcos tündérpostamesternő, akit mindenki csak Hes kisasszonynak hívott. Folyton pörölt, veszekedett, üvöltözött, nem állhatta se a galambokat, se a tündéreket. Nem is hívták soha virágszíromdivat bemutatóra, faiskolai ballagásra. Hagyták, hadd morogjon, hadd epéskedjen magában. Jónás, Aranka, mi ez a turbékolás munkaidőben? Mi ez a dudorászás, kacarászás, súgás, búgás, burukkolás? Nem szégyelik magukat? Ez nem a családi fészek, ez itt kérem Magyarország legnagyobb és legrégebbi tündérposta hivatala, minden posta hivatalok királynője. Itt nincs helye súgás, búgásnak, összebújásnak, becészgetésnek. Itt nem keverjük össze a munkát az élettel, megfordítva. Hess azonnal dolgozni, vagy úgy kirúgom magukat, hogy a lábuk nem éri a földet. Hess! Hess! Igenis, tudom, értettem. Bocsánat, nem fordul elő többet. Bocsánat. Azt remélem is. Különben mehetnek mindketten a Blahaluiza térre morzsát szedegetni. Micsoda kiállhatatlan szipírtyú. Tündér létére. Hallom ám, Aranka. Mit tetszik hallani? Súgás, búgást, burukkolást, szájsuhogást. Azt hallok. Ha nem hagyja abba azonnal, én csomót kötök a gigájára. Utálatos perszóna. Arankám, hagyjad, hagyjad. Ne félj, ide nem tudám feljönni. Azt beszélik, repülni se tud egyáltalán. Azért ilyen goromba kiállhatatlan szipirtyú. Tündér létére. Hes kisasszony nem szólt többet, csak hozzávágta az Aranka nevű gerlicéhez a tűzőgépet. Nem talált! Az Aranka nevű gerlicének igaza volt. Hes kisasszony tündérlétére valóban nem tudott repülni. Ezért nem állhatta a burukkolást, a turbékolást, a szánycsapkodást. Ezért lett ideges a tündérpostás kisasszonyok vihogásától, és ezért utálta a szerelmes leveleket, amelyeket ragasztgatnia kellett. Hol is tartottam? Sóvárgások a távolból. Mi a hang, hogyha nincs ki értené? Mi a sugár, ha szín nem fogja fel? Ezt nem is te írtad, fiam, hanem a Madács Imre. Az idézőjelet meg majd kiteszi öreg anyám, mi? Amsterdam és New York, a csillagok és az óceán, nélküled minden szépség értelmetlen. Jaj, nekem mindig csak a nyígás. Inkább örülnél, hogy utazgathatsz. Örök szerelemmel. Cica. Cica. Jó, hogy nem nyuszi. Pintyőke. Mucuska. Felnőtt emberek is úgy kügyögnek, mint a csecsemők. És mindezt miért? Na, miért? Mi lesz az egésznek a vége? Sírás, rívás, szakítás, tépkedés, fogaknak csikorgatása, az lesz. Minek ez a sok szép szó, ez a sok kitűnő hasonlat, ez a sok döcögős versor, ha egyszer úgy is összetépik őket? Minek az idétlen becenevek, a közös viccek, a végtelen sóhajtozások? Hes kisasszony tehát utálta az egészet. Pedig senki olyan precízen nem ragasztgatott, senki olyan ügyesen nem fércelgetett, mint ő. Ha az ügyeletes tündérpostás meghozta a nagy, fecnikkel teli zsákot, Hes kisasszony csak kiborította az egészet az asztalára, aztán addig kirakózott, olvasgatott és illeszgetett, míg a legapróbra cincált papírdarabkákat is össze nem párosította.
Bezárkózott az irodájába, a víztorony földszintjén, ott iktatott és ragaszgatott egyedül napestig. Csak akkor dugta ki az orrát, amikor a tündérpostás kisasszonyok este hazaindultak. Ilyenkor felsétált a csiga lépcsőn a leges legfelső emeletre. Sas szemével végigpásztázta a polcokat, fiókokat és befőttes üvegeket, és szépen sorjában belekötött mindenbe. Aha! Egy hanyagul összeragasztott szonett. Egy ferde címke. Egy be nem fejezett bók. Hes kisasszony minden hibát és szabálytalanságot gondosan feljegyzett a noteszébe. Aztán meg alig várta a másnap reggelt, hogy jól lehordhassa a tündérpostás kisasszonyokat a sárga földig. Ám történt egyszer egy csütörtöki napon, hogy Hes kisasszony emberére akadt. Már eleve a reggel is borzalmasan indult. Hajnalóta csicseregtek a madarak, a nap hét ágra sütött, a Margit szigeten szerelmes párok andalogtak, egy szóval vitathatatlanul megjött a tavasz. Egyrészt. Másrészt új tündérpostás érkezett a víztoronyba. Pongrácnak hívták. És sokkal inkább emlékeztetett nyugdíjas díjbirkózóra vagy színi kritikusra, mint tündérre. Jónás, maga nyitogatja az ajtót? Jónás, húzat van? Jónás, én egyenként tépem ki a tollait, ha... Maga tényleg egy kiállhatatlan szipírtyó. Maga meg kicsoda? Ki engedte be? Kérem, én a hirdetésre jöttem. Pongrácz vagyok. Nagyon sajnálom. Tündért keresünk, nem színi kritikust. Kérem, én tündér vagyok. Hát, az nem látszik magán. Hát, az magán se. Ajánló levele van? Pongrácz, okleveles tündérpostás. Okleveles. Senki olyan precízen nem gyűjtöget, senki olyan éles szemmel nem vadászik az összetépet levelekre, mint ő. Egy-egy elkószált jelzőért, ha kell, egész sziget Szent Miklósig repül. És nincs az a szó, az a cetli, az a diribb darab, ami elkerülné a figyelmét. Ha maga ilyen fene nagy szakember, miért nem maradt az előző munkahelyén? Magának ahhoz semmi köze. Pardon, egy pillanat. Milyen mozgássérült parkoló, mi? Majd adok én neked mozgássérült parkolót, te félszárnyú kripli. Hogy a tarkaszabunáti poszát a fücsörészen a dobhártyádon, ha nem takarodsz az utamból? Amíg szépen mondom? Na azért. Elnézést. Hol tartottunk? A munkaideje pontosan reggel 8-tól este 6-ig tart. A szolgálati lepkehálót minden nap köteles leadni az ügyeletes tündérnek. Na, mit ácsorog még ott? 8 óra 4 perc van. Hess repülni! Hess! Hess! Micsoda besavanyodott némber. Micsoda faragatlan tuskó. Elhangzott budapesti tündérmesék. Hetedik rész. Hes mese. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Közreműködött Bozó Andrea, Ember Márk, Molnár Piroska, Ruider Vivien, Schneider Zoltán, Szacsvai László, Szávai Viktória. A felvételt Drobek Attila készítette. Zenei szerkesztő Hortobágyi László. Rádióra alkalmazta és rendezte Csizmadia Tibor. Készítette a Kanetta produkció 2019-ben. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. Folytatása következik.
Budapesti tündérmesék. 8. rész. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. Hesmese. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Az előző rész folytatása. Hol is tartottam? Hogy a kiállhatatlan Hes kisasszony a tündérpostásban emberére akadt. Nekem ez a Pongrác igen szimpatikus. Azt mindjárt gondoltam. Nos, Pongrácról tudni kell, hogy tündérpostás létére utált repülni. Utálta, hogy mindig a szemébe sütött a nap, utálta, ha keletről fújt a szél, még jobban utálta, ha nyugatról, de legjobban mégis a szélcsendet utálta, meg a szabálytalanul közlekedő madarakat. Hogy az a tarka szavú nádi poszát a fütyűrészen a dobhárgyátokon? Ha nem látjátok, hogy nekem van elsőbségem, hess az utamból, vagy elgázollak, hogy lepotyogsz! Hogy kaphatsz ilyen repülési engedélyt, mi? Esténként aztán, amikor a zöld zsák megtelt a szétszincált szerelmes levelekkel, Pongrác bevitte az egészet a Margit-szigeti postahivatalba, és átadta Hes kisasszonynak. Vagyis inkább levágta az asztalára, majd morgott valamit a bajusza alatt, és köszönés nélkül távozott. Hes kisasszony ilyenkor rendszerint utána kiabált, hogy maga otromba, fráter! De Pongrác ezt már nem hallotta, mert becsapta maga mögött az ajtót. A tavasz lassan nyárba fordult, a nyár őszbe, az ősz télbe. November végére aztán eltűntek az andalgó szerelmes párok a Margit-szigetről, elhalkult a tündérpostás kisasszonyok kacagása, és még a postagalambok is fázósan bújtak össze a padláson. Minden olyan ronda volt, olyan szürke és reménytelen, hogy Hes kisasszony már majdnem jól érezte magát. Na végre! Csönd van! Azzal elindult felfelé a csiga lépcsőn, jó szokása szerint polcokat ellenőrizni, szőrszálat hasogatni, a kákán is csomót keresni. Aha! Egy kilazult fiók! Aha! Egy csúnyán összeragasztott boríték! Aha! Egy hiba? Aha! Egy pontatlanság! Holnap reggel első dolgom lesz lehordani a tündérpostás kisasszonyokat a sárga földig! Amíg Hes kisasszony a hibákat jegyzetelte a noteszébe, a postagalambok némán gubbasztottak a padláson. Mivel burukkolni nem mertek, félrefordított fejjel bámulták a postamesternőt. Te Jónás! Én ezt a Hes kisasszonyt ki nem állhatom. Te, Aranka, ezzel te nem vagy egyedül. Folyton hozzánk vágja a tűzőgépet. Korombáskodik a postás kisasszonyokkal. Mindenbe beleveri a csúfot. A kákán is csomót keres. Szerintem tennünk kéne valamit. Jó, de mit? Az Aranka nevű kövérkés postagerlice gondolkozott egy ideig, majd szelíd arcán megjelent egy gonosz kis fintor. Van egy ötletem. Hes kisasszony olyan elmélyülten jegyzetelt a noteszébe, hogy sokáig észre sem vette a bajt. Először a szánycsuhogás ütötte meg a fülét, aztán halk zümmögést hallott, de csak akkor nézett fel, amikor az első befőttes üveg lezuhant a polcról, és ripityára tört. Aztán még egy, és még egy. A víztorony fala mentén futó spirális polcokról sorban potyogtak le a befőttes üvegek, zuhantak le a dobozok, szakadtak szét repülés közben a papírstaniclik. A rejtek fiókok kihúzva, a kalapdobozok felborítva, a borítékok feltépve. És szálltak, röbdöstek, kavarogtak a kiszabadult becenevek, jelzők és szavak, mint a szitakötők. A cirkalmas körmondatok egymásba gabajodtak, a verssorok összekeveredtek, egy különösen szemtelen szerelmi vallomás pedig egyenesen Hes kisasszony orrahegyére szállt. Visított a Hes kisasszony, de hiába. A precízen szétválogatott szép szavak csak röbdöstek össze-vissza megállíthatatlanul. Az ember nem is gondolná, micsoda felfordulást okozhat két bosszúszomjas postagalamb egy víztoronyban. Te Jónás! Azt hiszem, egy kicsit kijöttem a béketűrésemből.
postamesternő hamarosan feladta, és lerogyott a csiga lépcsőre. A szavak, verssorok és vallomások körbe-körbe cikáztak, a padló tele volt szétszakadt borítékokkal meg üvegcserepekkel, a galambok kórust burukkoltak a padláson. Hes kisasszony úgy gondolta, ennél rosszabb már úgysem lehet. Ekkor azonban nagy nyikordulással kinyílt a víztorony kapuja, és belépett rajta Pongrác. Csukja be! Csukja be azonnal! Csak azért jöttem be így munkaidő után, mert meg akartam mondani magának, hogy most telt be a pohár. Maga egy kiállhatatlan szipírtyó, és inkább leszek díjbirkózó vagy színi kritikus, mint a maga postása, maga felfuvalkodott rossz akaratú. Ostoba túzok! Pongrác, az ajtó! Mi van az ajtóval? Csukja már be, maga szerencsétlen! Két karodban ringatózom csöndesen. Már menni készülsz, messze még a reggel. Kedvesem, ő az ölembe, ide. Csobog a langyos víz, fürödj meg. Minden most. Íme a kendő, törőd hozzá. Ugye kedveztem? Én csak azt tudom, hogy ha én szeretek valakit, nem bánom, ha meg is halok. Te most már, aludj. Két karomban ringatózott. Olyan mindegy, mint szeretek. Olyan mindegy csókunk mifajta. Olyan közeli halálos, olyan szeretek győztek. És ha hazajöttem, várj, amíg megnézem. Nincs több belőle. Lank. Előtt. Hatalmára. Te vagy a legbutább. Beletölöttem végzetembe. De gondolkodnak mégis egymással. És egymással. Elhagylak, s léteim megint mögé szegődnek. Mert nem szeretem én még senkit. Jó szó az öröm. És nem tudok. És látál Isten, hogy ez jó. Ez. Hogyha a nevem kérdezik, ne gondoljak a te neved. Mi a hang, hogyha nincs ki érted? Mi a sugár? Ahova te mész, oda. Szeretsz, szeretlek, mély reménytelen. Az addig céltalanul röpködő becenevek, jelzők és mondatok, mindaz a szép, amit hosszú évek alatt gyűjtögettek és ragaszgattak össze, most egyszerre kitódult a szélesre tárt kapun ki a november végi éjszakába. Pongrác csak állt ott, és nézte, ahogy táncolnak a Duna fölött. Maga félcédulás, maga címeres ökör, hát nem látja, mi van itt? Talán én borogattam le a polcokat, az üvegeket, a fiókokat? Maga a tökkerütött, nem én. Maga meg orangután. Maga meg makimajom. Pésmatulok. Hisztérika. A gyalágyult. Gyalogtündér. Magának fogalma sincs. Nem vagyok gyalogtündér, csak nem szeretek repülni. Az Aranka nevű postagalamb egy pillanatra abba hagyta a burukkolást, és elgondolkozott. Te Jónás! Azért ez lehet, hogy mégiscsak túlzás volt. Mi lesz a tündérposta hivatalból, ha nincs benne egyetlen szép mondat, egyetlen szerelmes levél se? Mit fognak így a tündére kiengedni szomorú estéken, hogy szebb legyen a világ? Pongrácnak is éppen ez juthatott eszébe, mert még a szokásosnál is jobban elkomorult az arca. Homlokán összeszaladtak a töprengő ráncok. Aztán dörmögött valamit a bajusza alatt. Ha már így esett, ahogy esett, csak rendet kéne csinálni valahogy. Rendet csinálni? Ez eddig jó. Na de mi lesz az üres polcokkal, a hiányzó szavakkal, becézésekkel, szonetkoszorúkkal? Hát, nincs más megoldás, ki kell találni őket újra. Ennyi év ragaszgatás, meg szedegetés után csak tudunk mondani egy-két szépet. Nem igaz? Hes kisasszony úgy elcsodálkozott a különös ötleten, hogy még ellent mondani is elfelejtett. Jó, legyen, de maga kezdi. Hát jó, nézzük csak. Maga egy olyan... izé. Izé? Vegy le a szemüvegét. Minek? Csak! Na, így már tisztán látszik. Mi? Hogy olyan a szeme, mint az esthajnal csillag. Hát, nekem még ilyet soha nem mondott senki. Maga igazán nagyon kedves. Látja, megy ez, édes lelkem. Egy aranyom. Kedvesem, bogaram, nyulam, bulam.
Pongrácz lengedező náthoz hasonlította Hes kisasszony karcsú alakját. Katica bogár pöttyhöz az orrán a szeplőket, és láss csodát, már meg is telt egy aprós katuja szépséges hasonlatokkal. Hes kisasszony sem akart alul maradni, hát egy rövid verset rögtönzött Pongrácz őszülő szakálláról, kedves morgásáról, finom modoráról. Ezen aztán olyan jót kacagtak, hogy elkezdtek beceneveket adni egymásnak. Aztán következtek a cirkalmas körmondatok, a suttogós vallomások, az ezer szépségű verssorok. A bajusza egyenesen cirógatásra termett, a kezébe belefér a kezem, és a neve is milyen szép, Pongrácz. Na látja, én meg nem is tudom a maga igazi nevét. De nem neved ki. Nem nevetem ki. Aurora. Aurora! Igen, szép. Magát úgy hívják, mint a hajnalt, meg a tengeri cirkálót. Igen. Amikor aztán megtelt minden fiók, minden kalapdoboz és minden stanicli, felsétáltak együtt a víztorony legtetejére. Lelógatták a lábukat, onnan nézték a napfelkeltét. Te Jónás, neked ezt látnod kell? Alszom. Te Jónás, te nem fogsz hinni a szemednek. Jónás résnyire kinyitotta a fél szemét, és valóban alig hitte, amit látott. A kiállhatatlan postamesternő, meg a mogorva postás ott szuszogott egymás vállára dőlve a víztorony legtetején. Lábuk belelógott a felkelő napba, és olyan szépek voltak, hogy olyan szépet még nem látott a Margit-sziget. Szerintem maga igenis tud repülni? Hát mondtam, hogy tudok. Csak nem mer. Hogy nem merek? Mert fél. Mert egy gyáva kuka. Most megint sértegetni fog? Nem én. De ha akarja, elviszem egy körre. Persze, csak ha van hozzá bátorsága. Nem tudjuk, hogy Hes kisasszony megtanult-e valaha repülni, vagy hogy Pongrácz kevesebbet szitta-e ezután a légi közlekedést, de annyi bizonyos, hogy soha többé nem engedték el egymás kezét. Mint ahogy bizonyos az is, hogy azon a szöttyös november végi hajnalon, bár befagytak a tócsák, és tejfehér köt hömpölygött a város fölött, mégis egy egész postahivatalnyi boldogság röpködött keresztül kasul Budapesten. Belibbentek a szomorú városlakók ablakán, lógó orrú villamos vezetők vállára ültek, sápadt tanítónénik zsebébe bújtak, és aznap reggel egy egészen kicsit tényleg szebb lett a világ. Te Jónás! Szerinted hogy lehet az, hogy ennyi gonoszságból végül mégiscsak lesz valami szép? Adjál már aludni, Arranka! Elhangzott Budapesti tündérmesék. 8. rész. Hes mese. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Az előző rész folytatását hallották. Közreműködött Bozó Andrea, Ember Márk, Molnár Piroska, Ruyder Vivien, Schneider Zoltán, Szacsvai László, Szávai Viktória. A felvételt Drobek Attila készítette, zenei szerkesztő Hortobágyi László. Rádióra alkalmazta és rendezte Csizmadia Tibor. Készítette a Kanetta produkció 2019-ben. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. Budapesti tündérmesék.
9. rész. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. A Csomó Tündér. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Jó reggel, drágám! Apollónia, te itt? Micsoda meglepetés! Nem láttalak mióta... Mióta is? Mióta elmentem nyugdíjba. És az nem tegnap volt? Hát nem. Fűz úr, hogy szolgál az egészsége? Maga szerint hallott valamit? A kis hölgyel azt hiszem még nem találkoztunk. Ő a Mancika? Azelőtt valami táncos nő volt. Mancika, engedd meg, hogy bemutassam régi barátnőmet, Apollóniát, a tündért. Nyugállományú tündért. Pardon. Csókolom. És mondd, nem hiányzik a fővárosi nyüzsgés? Te képzeld, egyáltalán nem. Van egy kis házam Bükkfürdőn, nézem a tévében a Poirot, zoknit kötök. Zoknit? Képzeld, zoknit. Csomót, ne? Nem. Pedig úgy, ahogy te csomót kötöttél, nem kötött csomót senki. Nekem mondod? Miért? Hogy kötött csomót a néni? Képzelje, Mancika, valamikor Apollónia volt a csomótündér. Csomótündér? Az meg mi? Tudja, Mancika, van a világon egy csomótündér. Ezt ugye mindenki tudja. Tavasztündérek, konyhatündérek, villamosvezető tündérek. De csomótündér csak egyetlen egy volt. Jó magam. Apollónia látástól vakulásig csomózott. Gombolyított, kötött. Hogy mit csomózott, mit gombolyított, mit kötött? Cipőfűzőket természetesen. Királyfiak és királyleányok cipőfűzőit gombolyította, kötötte, csomózta össze. És nem volt az az olló, az a kés, az a varázslat, ami a csomótündér csomóit kibontotta volna. Voltak egyszerű esetek, amikor az adott királyleányok meg az adott királyfiak sülve-főve együtt voltak maguktól is. Együtt jártak a királyi egyetemre, a királyi könyvtárba, meg a királyi moziba. Ketten ittak meg egy krigli málna szörpöt, és egymásra dőlve andalogtak a holdfényben, a ligetben. Szeretlek. Én is szeretlek. De én jobban szeretlek. Nem, én szeretlek jobban. Oh. Oh. Ilyenkor könnyű dolgom volt. Odalopakodtam csendben a királyi egyetemre, királyi könyvtárba, királyi moziba, és egy óvatlan pillanatban hopp! Jól összekötöttem a királyleány meg a királyfi cipőfűzőjét. Azok meg mivel sülve-főve együtt voltak maguktól is, észre se vették sokáig, hogy összelettek kötve. Amikor aztán észrevették, addigra már rendszerint összekötötték az életüket házasság útján is, a földi hagyományoknak megfelelően. Akadtak persze nehéz esetek is, olyan királyfiak meg királyleányok, akik egymásnak lettek ugyan teremtve, de sehogy se sikerült nekik egyszerre lépni. Te követsz engem? Követ a frász. Akkor meg mit jössz folyton utána? Te meg mit kerülsz folyton az utamba? Talán tetszem neked? Dehogy tetszel. Akkor ökör vagy. Te meg liba. Összvér. Tehén. Jól jön ilyenkor a széttéphetetlen örök csomó. Ha a királylány balra ment volna, a királyfi meg jobbra, csak megfeszült a cipőfűző, és hopp! Jött az elkerülhetetlen hasraesés. Hasraesésből összenevetés, összenevetésből feltápászkodás, rendszerint ennek is házasság lett a vége. Így csomózott, gombolyított, kötött Apollónia tündér kerek 500 évig. Reggelente besétált a tündér országház csomó ügyi főosztályára, magához vette az aznap megkötendő örök csomók listáját, aztán nyakába vette a várost, és kötött, gombolyított rendületlenül. A királyfiak és királyleányok meg házasodtak, ahogy a nagykönyvben meg volt írva.
na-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 na. Te jó ég, az esküvő! Milyen esküvő? Hát a kismenyus esküvője. Azért utaztam fel Pestre. Most meg mindjárt elkésem. Hova tettem az eszemet? Van, ami nem változik. Kismenyus már házasodik? Hány éves az a gyerek? 36 éves, kérlek szépen. Megáll az ész. Mintha csak tegnap lett volna. Ugye? Na csók, drágáim, sietek! Mondd meg kismenyusnak, hogy puszilom. És ha legközelebb Pesten jársz, látogass meg. Feltétlen szívem, feltétlen. Na pá! Ki az a kismenyus? Ó, az egy hosszú történet. Tessék elmesélni. Hát jó. A történet éppen 37 évvel ezelőtt egy szerda reggelen kezdődött. Apollónia szokásához híven becsoszogott a csomó ügyi főosztályra, és tüzetesen átolvasta a megkötendő örök csomók listáját. Azaz, hogy átolvasta volna, ha nem hagyja otthon 38 dioptriás tündérszemüvegét. De otthon hagyta. Persze megkérhetett volna valakit, hogy segítsen a listát elolvasni, de Apollónia, mint a tündérek általában, végtelenül büszke volt. Inkább szörnyet hal, mint hogy bevallja, hogy szemüveg nélkül egy fikuszt sem tud megkülönböztetni egy orrszarvútól. Majd csak lesz valahogy. Na, lássuk azt a listát. Menyus királyfi, ez eddig rendben. De mi van mellé írva? Annyi bizonyos, hogy a második név P-vel kezdődik. Vagy B-vel? Vagy F-fel? Felháborító, olvashatatlan macska kaparás. Panaszt fogok tenni. Menyus királyfi, zöldes szürkés szemű, vigyori szájú királyfi szakos egyetemista volt. Tudott dobolni, meg madárhangokat utánozni, és rajongott az olyan filmekért, amelyekben földön kívüliek támadják meg a földet. Amikor a tündér megtalálta, épp a királyi egyetemről tartott, a királyi szimpla kert felé. Apollónia messziről követte Menyus királyfit, és közben a nap felé tartotta a papírost, hát ha úgy jobban látja a második nevet. Valamilyen P betűs királylány. Van B, vagy F, és a közepén talán két N. Olvashatatlan macska kaparás. A tündér ismét elhatározta, hogy paraszt fog tenni, amikor Menyus királyfi hirtelen megállt. Mit megállt? Földbe gyökerezett a lába. Apollónia kis hián neki ment, majd az utolsó pillanatban behúzódott egy kapuajba. Ó, bocs! Semmi baj, én nem figyeltem. Te is ide jársz a királyi egyetemre? Aha. Királylány szakra, harmadév. Komolyan? Én is? Te is királylány szakra jársz? Igen, vagy dehogy ne, nem, én királyfi szakra, de én is. Szóval harmadévre. Együtt van államigazgatás óránk. Nem láttalak még. Nem, mert idén még nem nagyon voltam bent. Meg tavaly sem. Figyú, ha kell jegyzet. Az jó lenne. Jó. De mostantól azt hiszem be fogok járni. Örülök, hogy találkoztunk. Hát, én is. Akkor szia. Szia! Egyébként Menyus vagyok! Én meg Panni! Panni! Hát persze, hogy Panni! Mi más? Egyértelmű! Mit nekem szemüveg? Mit nekem macskakaparás? Egyszerűen tévedhetetlen vagyok! Akkor szia! Szia! Na-na! Nem búcsúzkodunk! Hé! Ékám, el ne indulj te! Nekem ma még össze kell kötnöm benneteket. Te követsz engem? Ki? Én? Én nem, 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 csak... Állj már kicsit arrébb, fiam, a kutyafádat. Figyú, van egy új film, most mutatták be a király moziban. Amelyikben földön kívüliek támadják meg a bolygót? Aha. Jaj, imádom az olyan filmeket, amikben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Komolyan? Én is? Thank you.
Apollónia szívéről hatalmas kő esett le. Göcsörtös ujjaival megfogta Menyus királyfi, meg Panni királylány cipőfűzőjét, és egy hirtelen mozdulattal, sokat számít ám az 500 éves gyakorlat, hopp, össze is kötötte egy szempillantás alatt. Zseniális vagyok. Most már mehettek. Ez meg mi volt? Nem tudom. Próbáljunk meg felállni. Háromra. Jó, figyelj. Egy, kettő, Most mi van? Azt mondtad háromra. Hát ez az, hogy azt mondtam háromra, ami azt jelenti, hogy a hár még csak a felkészülés. A rom meg a felállás, csak te nem bírsz magaddal. Te meg össze-vissza beszélsz. Ha azt mondod, romra állunk fel, akkor romra állunk fel, de nem, mert te azt mondtad háromra, ami minden normális univerzumban azt jelenti, hogy háromra. Na jó, akkor most mutass nekem egy olyan univerzumot, ahol a hárra csinálnak bármit, és nem a romra. Te meg... tudod mit? Fogd meg a kezem és kapaszkodj! Na azért... nem indult zökkenőmentesen, de ha ezek nincsenek egymásnak teremtve, akkor senki. Csak hogy Menyus királyfi és Panni királylány egyáltalán nem lettek egymásnak teremtve. Az egyik jobbra indult, a másik balra. Az egyik mindig ráért, a másik mindig rohant. Az egyik szeretett focizni, futni, tornászni, a másik már attól is elfáradt, ha rágondolt a Margit szigetre. Az egyik folyton szétdobálta a ruháit, a másik még a zoknikat is kivasalta mosás után. Aztán szépen lassan csak megszokták az örök csomót mégis. Hiszen mindketten szerettek nevetni. Szerettek legóból világokat építeni, szerettek messzi tájakra utazni, és rajongtak az olyan filmekért, amelyekben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Született is egy barna szemű, vigyori szájú kisfiúk hamarosan, akit ifjabb Menyus királyfinak neveztek el. Budapesti tündérmesék 9. rész. A csomó tündér. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Közreműködött Ágoston Péter, Bozó Andrea, Ember Márk, Georgita Máté Dezső, Kismari, Mentes Júlia, Molnár Piroska, Partinóra, Ruider Vivien, Szacsvai László. A felvételt Drobek Attila készítette, zenei szerkesztő Hortobágyi László. Rádióra alkalmazta és rendezte Csizmadia Tibor. Készítette a Kanetta produkció 2019-ben. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. Folytatása következik. Budapesti tündérmesék 10. rész. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében. A csomó tündér. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Az előző rész folytatása.
Az örök csomó tehát megköttetett. Menyus elvette feleségül Pannit, és mindketten remélték, hogy idővel megtanulnak majd egyszerre lépni. Néha sikerült, máskor egyáltalán nem. De kis Menyust mindketten nagyon szerették, és ez felettette velük a sok hasraesést az összekötött cipőfűzők miatt. Talán sosem derült volna fény a csomó tündér végzetes tévedésére, ha egy verőfényes hétfői napon be nem kopog a tündérországház csomó ügyi főosztályára egy kisírt szemű királykisasszony. Jó napot! Bocsánat! Én olyan végtelenül boldogtalan vagyok! Mondja a nevét, kérem! Fanni! Tessék helyet foglalni az úr mellett. Hogy is hívják? Miklós. Miklós. Azonnal keresem, kérem. Kisasszony, önnek mi a panasza? Én, kérem, reménytelenül szerelmes vagyok a Menyus királyba. Az udvari jósnőm is azt mondja, hogy egymásnak lettünk teremtve. Micsoda, különös véletlen. Én meg a Panni királynéba vagyok reménytelenül szerelmes. És nekem ugyan nincs udvari jósnőm, mert egyáltalán nem hiszek az efféle hókusz-pókuszban, de azt egészen biztosan tudom, hogy mi egymásnak lettünk teremtve. Meg is van. Menyus királyfi, koronázása óta Menyus király, 170 magas, zöldes szürke szemű, vigyori szájú. Ő az! Mi van mellé írva? Apollónia megnézte, mi van mellé írva, és úgy elsápadt, mint a májusi holdvilág. Megtörölte a szemüvegét. Megint megnézte. Menyus királyfi neve mellé az volt írva, Fanni. De hiszen az én vagyok! Tudom! Apollónia ezután megnézte Panni királylány, azóta királyné aktáját is, és az arcszíne hófehérből pipacsvörösre váltott. Panni királylány neve mellé ugyanis ez volt írva, Miklós. Micsoda szégyen, micsoda rettenetes szégyen! Hogy mondja, kérem? Mit lehet tenni, kérem? Nem tudom. Semmit. Össze lettek kötve. Családot alapítottak, palotát építettek. Nem tehetek semmit. Talán ki kellene bogozni azt a tévedésből kötött csomót. Édesfiam, az örök csomót nem lehet csak úgy kibogozni. Az örök csomó éppen attól örök, hogy kibogozhatatlan. Másrészt viszont tagadhatatlan tény, hogy ebben az ügyben én tévedtem, tehát én is fogom helyrehozni. Itt várjanak meg. Azzal Apollónia 539 éves létére meglepő fürgeséggel hármat fordult, hármat toppantott, és már is a Menyus királyék birodalmában találta magát, a Stefánián. Menyus? Menyus? Menyus! Ébren vagyok! Na végre! Milyen nap van? Sose tudod, hogy milyen nap van. Hétfő. Nem vasárnap. Hétfő, ha mondom. Iskola, munka, uralkodás. Apa, anya, ébresztő! Itt a halálcsillag! Felrobbantál! Gyere, kisfiam, aludjunk még egy kicsit. Még mit nem? Ébresztő, hétfő van. Fogmosás, reggelizés, egy-kettő. Menyus! Tudod, hogy nem bírom ezt a pörgést kora reggel. Bum! Hol a koronám? Ahol hagytad? Hát ott egyáltalán nincs. Miért? Hol hagytad? A vécén. Miért hagynád a koronád a vécén? Mert ott vettem le. Jellemző. Te meg elpakoltad. Dehogy pakoltam. Dehogy nem, mindig mindent elpakolsz. Nem igaz. Korona nélkül nem mehetek uralkodni. Nem nyúltam a nyavajás koronáthoz. A palástomat bezzeg kimostad géppel. Vagy az se te voltál, hanem a láthatatlan manók. Tudod mit? Akkor legközelebb most ki te, jó? És ha már úgyis ott vagy, vasalj is ki. Porszívózz fel a palotát, most fel a tróntermet, vidd el a gyereket óvodába. Panni, te kimostad a koronámat is? Dehogy mostam. Befonja most a ház minden zsebében zugát a csend, akár a sarkokat a pók. Szép emlékeket esznek a kukák, rossz kedvel járnak most a télapók. A nevetést, a sírást, kiabálást, káromkodást is megeszi a csend.
Ronda csápjával a szívekre kúszik, gombócát gyűlik lassan odabent. Megígérem, hogy többé nem verekszem, és a menzán is mindent megeszek. A sóskát is. Csak múljon már a csönd el. Elmúlik, hogyha holnap jó leszek. Apollónia szomorúan nézte a szomorú kis királyfit, és ő maga is annyira elkeseredett, hogy mozdulni sem bírt az ablakból. Ott állt napokig, hetekig, hónapokig. Vezér az irányító központnak! Kapcsolják ki a pajzsot! Ismétlem, kapcsolják ki a pajzsot! Menyuskám, most legyen a halálcsillag kicsit máshol, jó? De mindjárt jönnek a birodalmi rohamosztagosok! Jöjjenek most anyához, jó? Muszáj uralkodnom. De reggel óta uralkodsz! Panni! Mi van? Foglalkozz már a gyerekkel! Miért? Egyszer te is foglalkozhatsz vele! De én most uralkodom! Vasárnap van? Látod, mindig uralkodsz. Egész nap nem lehet hozzászólni, mert te uralkodsz. Nem tudom, ki akart nagyobb hintót, meg nagyobb palotát. Hagyjátok már abba! Te meg ne beszélj bele! Különben is kész a leckéd? Mars a szobádba! De azt mondtad, segítesz! Miben? A leckében. Azt mondtad, ma kimegyünk a ligetbe és megcsináljuk a bogárgyűjteményt. Milyen bogárgyűjteményt? Amit be kell vinni természetismeret órára. Azt nem csak hétfőre kell? Holnap van hétfő! Apa, ugye nem felejtetted el? Majd anyád segít megcsinálni, jó? De hát megígérted! Megígérted neki! Egyszer ígérsz valamit, és azt se tartod be! De nem látod, hogy dolgozom? A gyerek most miattad fog egyest kapni, és megbuktatják, és évet kell ismételjen, és aztán nem veszik fel az egyetemre, Bonnie, és... Bonni! Még csak 7 éves! Hol van még az egyetem? Ha így folytatod, sehol se lesz! Aztán mehet utcazseprőnek! Akkor legalább majd nem kell egész nap uralkodnia, mert valaki nagyobb palotát szeretne, és főleg nem mossák ki a koronáját mosógép. Egyetlen egyszer mostam ki! Miért kell ezt mindig felhozni? Mert azóta szorít, azért! Hát, ez így tényleg nem mehet tovább. És akkor Apollónia elővette féltve őrzött, tündér nagyanyjától örökölt tündérollóját, elmormolt egy réges-régi varázsigét, és nyissz, szétvágta a tévedésből kötött örök csomót egy végtelen hosszúnak tűnő szempillantás alatt. De mert a világon semmi sem olyan egyszerű, mint ami ennek látszik, az elnyisszantott csomó helye sajgott azért még egy ideig. Panni királyné örült, hogy Menyus király többet nem jön be a lakásba sáros lábbal, de hiányzott neki, ahogy utánozza a madarakat. Menyus király is örült, hogy nem kell többé összeszednie Panni királyné szétdobált ruháit, de hiányzott neki, ahogy ő meséli az esti mesét. És mindketten sírva fakadtak, ha olyan film volt a tévében, amelyben földön kívüliek támadják meg a bolygót. Az örök csomó azért örök csomó, mert széttéphetetlen, elvághatatlan, kibogozhatatlan. Kivételes esetekben el lehet ugyan vágni a nagyját,
de valami mindig megmarad belőle. Az esetet követően Apollónia kulcsra zárta az irodáját a Tündérországház csomó ügyi főosztályán, és gyorsan elment nyugdíjba. Vett egy kis házat Bükkfürdőn, és soha többé nem kötött semmit. Maximum zoknit a mezitlábas gyerekeknek. Ezért aztán sokáig nem is tudott róla, hogy időközben jóra fordult minden. Menyus király feleségül vette Fannit, Panni királyné meg feleségül ment Miklóshoz, és boldogok voltak, hiszen egymásnak lettek teremtve. Ifjabb Menyust is nagyon szerették mindannyian, akinek így egyszerre két apukája és két anyukája lett. Panni mesélte neki a legszebb meséket, és Fanni főzte a legfinomabb spagettit. Menyussal lehetett a legnagyobbakat nevetni, és Miklóssal volt a legjobb kirándulni az erdőben. Minden karácsonykor öten állták körül a karácsonyfát. Aztán hatan, aztán heten. Ifjabb Menyus egyszer megkérdezte Panni királynét, hogy akkor ő most tényleg tévedésből született erre a világra. Panni királyné erre azt mondta, hogy ha tévedés is volt, ez volt a legcsodálatosabb tévedés, és örökké hálásak lesznek érte Apollóniának, a csomó tündérnek. Írtak is neki rendszeresen Bükkfürdőre, és mindig küldtek neki fényképet, hogy lássa, ifjabb Menyus mekkorát nőtt tavaly óta. Ahogy teltek az évek, már Apollónia sem szégyelte magát annyira, sőt, csak úgy dagadt a büszkeségtől, amikor ifjabb Menyus lediplomázott a királyi egyetemen, amikor feltalálta a királyi kék űrsiklót, vagy amikor szerepelt a királyi tévében. De ő is akkor volt a legbüszkébb, amikor a földön kívüliek egyszer tényleg megtámadták a bolygót, és ifjabb Menyus volt az egyetlen, aki tudta, mit kell ilyenkor csinálni. Hangzott Budapesti tündérmesék 10. rész. A csomó tündér. Gimesi Dóra meséjének rádióváltozata. Az előző rész folytatását hallották. Közreműködött Ágoston Péter, Ember Márk, Kismari, Mentes Júlia, Molnár Piroska, Pályer Alma, Ruider Vivien, Szacsvai László. A felvételt Drobek Attila készítette, zenei szerkesztő Hortobágyi László. Rádióra alkalmazta és rendezte Csizmadia Tibor. Készítette a Kanetta produkció 2019-ben. Készült a Média Tanács támogatásával a Magyar Média Mecenatúra program keretében.